Makovics Kornél viharvadász fotóiból nyílt kiállítás Bonyhádon, a Vörös Marti Mihály Művelődési Központban. A szekszárdi fotós már hosszú évek óta foglalkozik a villámok megörökítésével. Elmondása szerint valami újat, különlegeset szeretett volna megmutatni az embereknek, és ebben még a legnagyobb viharok sem állíthatták meg. A Hihetetlen Energiák című kiállításomat ismét visszahoztam, vagyis hát egy részét ide Bonyhádra. Vannak benne új képek, és ezt mindenképpen meg szerettem volna mutatni. Farkas Eszter, a rendezvényszervező felkérte erre, hogy itt állítsak ki, és hát ugye itt a pandémia idején ez teljesen jó ötlet, hogy így megvalósulhatott, hogy ablaküvegen keresztül így az érdeklődők meg tudják ezt nézni. Úgyhogy eleget tettem a felkérésnek, és elhoztam a képeimet ide. Hát igazából másodszorra van itt ez a kiállítás, csak most egy-két érdekes képet hoztam még mellé. Van egy nagyon speciális UV-fényre világító képem, ami egyedi technikával készült. Cirok Róbert barátom egy ilyen láthatatlan UV-fényre reagáló festékkel átfestette a villámokat, és ezt egy speciális LED-szalaggal megvilágítva elég érdekes hatást tudtunk vele elérni, és azt elhoztam és ki is állítottuk. Hát én azt mondom, hogy kockázat nélkül nem lehet jó képeket csinálni. Valamennyi kockázat ugye van benne, hogy az ember egy dombtetőn áll, mert ugye fedezékből nem lehet jó képeket csinálni, de hát így a képeket, hogyha így a szemlélő megnézi, akkor láthatja, hogy azért érdemes kockázatot hozni. De még mindig azt mondom, hogy lehet, hogy egy repülőre veszélyesebb felszállni, mint kimenni egy viharba. Kevesebb az esély, hogy az ember belehal, de benne van a pakliba. Azonban nem csak villámképeket készít, számos más témában, például természetfotózásban is otthon érzi magát. Mindenféle, tehát én tájfotós is vagyok, természetfotós, imádok gemencbe járni, minden, ami szép, próbálom megfotózni, és megpróbálom úgy megfotózni, ahogy azt előttem még kevesen. Szeretem a kihívásokat, ezért is lettem fotós, mert mindig van. Tehát egy fotós soha nem mondja azt, hogy mindent tud, mindig jönnek be új technikák, új gépek, és mindig van mit tanulni, mindig van hova fejlődni. És ezt szeretem benne, hogy lényegében kihívás. Mindig lehet újat mutatni, és nem kell beállni a sorba és ugyanazt megfotózni, amit már megfotózott valaki. És én mindig ezen agyalok, hogy valami újat hozzak a szemlélőnek. Farkas Eszter, a Bonyhádi Vörös Marti Mihály Művelődési Központ rendezvényszervezője azt mondja, mindenképp szerettek volna a fotós különleges villámképeiből egy kiállítást szervezni. Március 31-éig tekinthető meg itt nálunk, valamint ezen felül online térben is megtekinthető lesz majd egy másik kiállítás a természetfotóiból. Nyereményjáték is indul. Az a szerencsés ember, akit kisorsolnak a játék szervezői, Makovics Kornél egyik villámfotójával lehet gazdagabb. Az online játék lényege az lenne, hogy itt a kiállítás előtt selfit kell készíteni, ezt nekünk fogják majd beküldeni az érdeklődők, és igazából közöttük fogjuk ezt kisorsolni, akik pedig a Vörös Marti Mihály Művelődési Központot megjelölik a posztjukban, azok duplán fognak részt venni a sorsoláson. Az online játék március 31-éig tart, és aznap lesz a sorsolás is. Bár a pandémia miatt ugyan látogatókat nem fogadhat a művelődési központ, mindent megtesznek annak érdekében, hogy fennmaradjon a kulturális élet. Amit tudunk, megteszünk. Ez már a harmadik ilyen kifelé forgatott kiállításunk, ami az utcáról is megtekinthető. Igazából szerintem örülnek neki az emberek, és sokan megnézik, mind online térben, mind így az utcáról nézve.
most egy csomó alkotópályázatot és különböző ilyen, tehát a kultúrára koncentráló programjaink lesznek majd, illetve ilyen versenyeink mondhatni. Most ugye majd szóba kerül a húsvét is.